Elindulunk Tapolca felé, ami még barátok között is az ország túlsó fele. Ezért Fehérváron tartunk egy rövid pihenőt. Még mielőtt ránk esteledne, de még mielőtt Tapolcára érnénk a szálláshelyünkre, itt Székesfehérvár közepén adunk egyet a hedonizmusnak egy kis wellness programmal. Eddig a pillanatig azt gondoltam, hogy az évek során igazi Székesfehérvár szakértő lettem, hiszen annyiszor jártam már be a várost szándékosan, vagy mert eltévedtem, hogy minden zugát ismerem. Nem kis meglepetésemre a belvárosban bukkantam erre a történelmi fürdőházra, amelyet 1905-ben építettek szecessziós stílusban. A helyszín kiválasztásának legfőbb szempontja lehetett az itteni Árpád forrás, amelyből szénsavas gyógyvíz tört fel, ez táplálta a fürdő medencéit. A legendárium szerint a 20-as években még maga Blaha Lujza is rendszeresen megfordult az épület falai között. Az eltelt több mint 100 esztendőben az épület számos funkciót betöltött, néhány évvel ezelőttig romosan is állt, 2010-ben azonban felújították, méghozzá meghagyva mindazt, ami az épületnek századfordulós hangulatot kölcsönöz. Találunk itt a török fürdők stílusát követő melegvizes medencét, masszázsfülkéket, szaunát és egy patinás kabinsort is, amely ugyancsak az eredeti hűmása. Másnap reggel frissen, fiatalosan és üdén érkezem a tapolcai Malomtó partjára, hogy elmélyítsem város történeti ismereteimet, mielőtt Tapolca felfedezésébe fognék. Tapolcával kapcsolatban a halandó embernek az első gondolata az a Tavas barlanghoz kapcsolódik, ami viszont kapcsolatban áll a Malomtóval. Vajon melyik volt előbb, a barlang, illetve annak a felfedezése, vagy a város rajta? Mert ugye ez is egy rizikó, hogy ráépíteni egy várost egy barlangra, még hogyha az mészkő is. Hát elvileg ez a megfontolás ez lehetett volna élő probléma, de nem volt az. A tó, amelynek a partján most sétálunk, ez már évezredekkel korábban itt gőzölgött, főleg télen. Fontos település földrajzi tényezővé vált, amikor az első lakói ennek a kis domboldalnak és tópartnak itt megtelepedtek. A régészeti adatok tanúbizonysága szerint 6000 évvel ezelőtt itt már újkőkori békés földművelő népek laktak a tópartján, és nem véletlenül, hiszen az állandó hőmérsékletéből kifolyólag ennek a vize soha nem fagy be, akármilyen hideg tél van. Tehát állandó víznyerőhely, az állatok ittatásához alkalmas víznyerőhely, és egyéb szempontból is a víz fontossága itt adott volt. Ráadásul kristálytiszta a víz. Így van. Tudom, ez így volt régen is, sőt. Így volt régen is, és aztán az egymást követő kultúrák, az ókori időszaka, a római kori megtelepedés fontos elősegítő tényezője ez az állandó víznyerőhely. Tapolcai szállásomon gyűjtöm az energiát az egész napos kalandozásaimhoz. Szükség is lesz rá, hiszen hosszú és eseménydús nap kezdődik. Az energiagyűjtésének egyik fontos módja a gasztronómia, például egy jó ebéd elköltés az étteremben. A másik ilyen energetizáló elemet a wellness részlegen keresem. Nincs ugyanis jobb egy munkaidőben megejtett medencében úszkálásnál, amit szaknyelven csak úgy nevezünk, potya. Öröm az örömben, hogy ha utólag is, főszerkesztőm is értesül majd erről, éppen ezen képsorok láttán.
Azt ugye tudjuk, hogy Tapolcán van egy tavas barlang, azt talán kevesebben tudják, hogy a barlanghoz tartoznak egyéb szekciók is, például egy kórház barlang, amire én nagyon kíváncsi vagyok. Itt merül fel az az új fogalom, amit most bevezetünk a podgyász történelembe, hogy gyógybarlang. Mitől gyógy egy barlang? Igazából a klímáját tekintve, tehát egy porpollenmentes, viszonylag állandó klímával rendelkező barlang, levegő összetétele, viszonylag magas páratartalma, tehát 98%-os páratartalom van idelent. Ez a karstkőzetből, a mészkőből kioldja a különböző ásványi anyagokat, főleg ami fontos számunkra, az a kálcium és a magnézium, amit itt lent belélegezve. Azon a levegőben ezek így szerint. van, tehát ez így belekerülnek ezek az ionok a levegőbe, és ez belélegezve ennek gyulladáscsökkentő, nyákoldó és görcsoldó hatása van, ami a felső légúti megbetegedésekre, mint például az aszma, allergia, krónikus bronchitis, nagyon jótékony hatással vannak. Itt a belvárosban minden megtalálható, ami egy hangulatos belvároshoz kötelező. Van itt étterem, hangulatos kis cukrászda, ott van egy gyógyszertár, és amott egy tavas barlang. Történt egyszer még 1903-ban, hogy egy pékmester bizonyos Tóth Pál vízhez kívánt jutni a telkén, és így egy kutatást adott két mesteremberrel. 16 méter ásást követően a mesterek egy mészkőrétegbe ütköztek és átütötték azt. A nyíláson túl pedig egy több mint 3 kilométer hosszú csodavilágot leltek, íme. Azon csodálkoztam, hogy ugye az ember azt hallja, hogy most barlangba megy, akkor azt gondolja, hogy van egy szikla, azon van egy lyuk, és akkor oda besétál. Ehhez képest itt ugye gyönyörű, szép ilyen kis belvárosi kis egyszintes házak között van egy barlang. Ez hogy van ez? Hát igen, ez nem egy átlagos dolog, én azt gondolom, hogy valaki egy városnak a házai alatt tud csónakázni egy barlangban, egy kristálytiszta föld alatti tónakövidén. Ez annak köszönhető, hogy 15 millió évvel ezelőtt egy itt hullámzott tengernek a mészüledékeiből létrejött egy mészkőszikla, amelyből alakította ki a karstvíz, valamint a termálvíz azt a barlangrendszert, amelynek ugye a tavas barlang is szerves részét képezi. Aztán a történelem múlásával, az idő múlásával erre a mészkősziklára elődeink felépítették Tapolca városát. Tehát eredendő kérdésedre visszatérve, így fordulhat elő, több millió év kellett ahhoz, hogy ez az állapot kialakuljon, hogy egy ilyen csodálatos barlangrendszer felett egy kis Balatonfelvidéki városka helyezkedjen el. Csak azt sajnálom, hogy a kedves néző az operatőrt nem látja most, mert hogy ádász küzdelmet folytat a technikával és a sziklákkal a feje fölött. Ha jól értem, akkor arra is lehetőség nyílt, hogy ennek a tavas barlangnak a vízét leeresszétek, mert hogy volt egy felújítás. Pontosan van egy zsiliprendszer lent a város szívében lévő Malomtónál, hiszen a víz innét egy egyel alattunk lévő barlangi járaton át leáramlik a Malomtóba. Így, hogyha mondjuk túl sok csapadék hulladékből is megnövekszik ennek hatására a vízszintű, vagy mondjuk valamilyen felújítást végeznek itt a tavas barlang medrében, akkor van lehetőség arra ezen a zsiliprendszeren keresztül, hogy csökkentsük a barlangi tónak a vízszintjét. Azért ahhoz képest, hogy a barlangban ugye a lényeget látjuk, nagyon sok tudást nem szerzünk meg a barlangban, vagy ha meg is szerzünk, azért itt sokkal látványosabb. Ez így van. A célunk az volt ezzel a látogatóközpontnak a kialakításával, amely ugye a Nemzeti Parknak a természeti értékeit hivatott bemutatni, hogy egy kicsikét bepillantást nyerjenek, hogy hogyan is alakul ki egy barlang, kik élnek a barlangban például, és nézzük meg, hogy mi történt a földtani időszakban. Ezért található itt a földtani időskála. Nagyon fontos számunkra, hogy ezt mind interaktívan tegyük meg, úgyhogy aki idejön, például lehetősége van a földtörténeti korszakoknak a képeit összerakni, egy kicsikét kapnak sugó lehetőséget, illetve felismerhetik a köveket, hogy milyen közel
nemzetek építik fel a földünket. Salföld Tapolcától mindösszesen 10 kilométerre fekszik. Amolyan ékszerdoboz, ahogy mondani szokták, különös tekintettel arra a majorra, ami a település szélén van. Igazi ellenpontok azok számára, akik városban laknak, boltban veszik a tejet, és internetes videókat nézve olvadoznak a cuki kis állatok láttán. A major tulajdonosai a védelemről is gondoskodtak. Ez a jószág pillantásával képes infarktust generálni a támadóban, illetve egyetlen harapással ketté tud törni egy nápolyt, persze csak miután puhára nyalogatta. Szevasz, Sanyi! Bemutatom a nézőknek Sanyit. Ő az Ultra Cukiság Faktor a műsorban, most meg akarja enni a kis mancsomat, de nem hagyjuk neki. Itt van mögöttem a mamája. Zsuzsi. Zsuzsi, igen. Ott a háttérben a hippisérójú csacsi, menjünk oda hozzá, mert ez kihagyhatatlan. Ő az ördög, ugye, jól mondom? Igen. Szia, ördög. Ő neki a sérója elképesztő. Tehát olyan, mint egy busó állarc, és nem is tudom mi, Slash a Guns N' Roses-ból. Ha valamire azt mondjuk, hogy major, az mit jelent? Őseredetiben természetvédelmi major volt a neve. Olyan majort képzeltünk el ide, ami régi magyar háziállatfajtáknak a bemutatója, köztük a szamaraké. Tehát az egy fontos szempont volt, hogy magyar őshonos állatok. Így van. Ez volt az alap. Tehát ez egyrészt idegenforgalmi célú, főleg idegenforgalmi célúkat szolgált. 3 kilométerre mondjuk a Balatontól, 8 kilométerre Badacsonytól, 71-estől 2 kilométerre, tehát ez egy nagyon jó kitalált hely volt, és még egyszer messze környéken hasonló típusú stílusú nem volt, tehát egy kellemetlen időjárásban ez egy kifejezetten kellemes kirándulóhely lett. A rovat együttműködő partnere a Magyar Turisztikai Ügynökség.